Sziasztok! Újra itt, még nem vagyok túl a szóbelin, azonban szükségem van egy kis pihenőre, annak érdekében, hogy ne égjek ki ugye a tanulásban. Miért készül most ez a videó? Ugye mondtam azt, hogy Torockai esetében fogok majd ugye egy elemzést adni még, annak érdekében, hogy mi az, amiben lehet őt támogatni. Habár elnézve ugye a parlamenti közvetítéseket, én azt látom, hogy most igazán az elemében van, és megfelelően tudja képviselni magát. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy inkább Duró Dóra esetében történik meg egy AC pontosítás. Miért? Az IZAR-nak, ugye a Nemzetközi Asztrológus Szövetségnek ugye a tagja vagyok, és ott is elindultak ugye a kutatási, fejlesztési irányvonalak. Így ugye a következő hónapnak a témája az AC pontosítás, és úgy gondoltam, hogy érdemes ezt tisztázni. Miért Duró Dóra, miért IZAR, miért AC pontosítás? Nagyon fontos az, hogy Magyarországon, vagy az európai közösségben például az életóra asztrológiai folyamat, illetve a szekunder és a primer direkción szolgál ugye arra, hogy az AC-t bepontosítja az ember, vagy be tudja pontosítani az ember. Ugye én már kifejtettem a saját AC tanulmányomban, hogy ez miért problémás, gyorsan fel is olvasom, hogy miért tartom még mindig problémásnak azt, hogy az asztrológiában nincsenek empirikus mérési pontok, egy fizikai, fenotípusos viselkedési mintának nincsen hozzá kapcsolt asztrológiai jelentés tartalma, ami még mindig problémássá teszi ugye az értelmezéseket. Jó, és akkor itt gyorsan ugye a hagyományos időrekonstrukciós módszerek kritikájára térnék ki ugye a tanulmányból. Az aszcendens meghatározására alkalmazott hagyományos asztrológiai módszerek a szekunder progressziók, a primer direkciók és a Mori rendszer, és ugye itt az életesemény illeszkedések, illetve az életóra pontosítás Bertalan Éva nevéhez köthető. Egyébként Duró Dóra képletét az Asztró Páholy weboldalon ő is pontosította be, és tette közzé, egy aszcendenst oroszlánra pontosított be az ő szubjektív megfigyelései alapján, illetve igazából az életóra módszerével. A továbbiakban is kihangsúlyozom, hogy még mindig szubjektív kivezetésekről van szó, és amikor egy asztrológus nem empirikus mérésekkel határoz meg egy születési képletet, egy életórát, vagy egy sziderikus képletet, az az ő szubjektív véleménye. Tehát a továbbiakban is kihangsúlyozom azt, hogyha egy személy empirikus mérések nélkül határoz meg egy másik személy viselkedési mintáját, az szubjektív megközelítés, nem az asztrológia módszere, az ő szubjektív kivezetése történik meg, azaz Bertalan Éva Duró Dórát egy oroszlán irányító, illetve az oroszlán analógiákkal összefüggésbe köthető folyamatokra pontosítaná be Duró Dóra személyiségét, annak ellenére is, hogy Duró Dóra személyisége jó, és ezt majd egyébként az empirikusan mérhető gráf folyamatokkal be is fogom bizonyítani, illetve megmutatom azt, hogy jelenleg még csak köze sincsen az oroszlán aszcendenshez Duró Dórának, de valójában ő fogja tudni bepontosítani azt, hogy az ő születési óra perce mikor is történhetett, de mivel ez személyes adat, GDPR szerint ugye személyes adatnak minősül politikusok esetében is, így ugye ennek kitétele nem megadható, én sem fogom kimondani, hanem egy idősáv ablakot fogok bemutatni. Nem véletlen szoktam egyébként az órás pontosítást az időablak vagy a sziderikus idő tekintetében megtenni, hiszen maga a személy nem járult hozzá a személyes adatának a kitételéhez, így ugye egy tólik határt szoktam megadni annak függvényében, hogy a viselkedési minták beazonosíthatóvá váljanak. Fontos, az életesemények a házhelyzetektől, az AC-től nem fog függeni, tehát, hogy ettől függetlenül is meghatározhatóak ugye az életesemények, illetve a tranzit függvényében megadhatóak azok a pillanatok, amelyben ugye láthatjuk
hogy mely házhelyzetben fognak ezek érvényesülni. Úgyhogy menjünk ezen végig, hogy miért problémás az a továbbiakban is, hogy az asztrológusok szubjektív kivezetései az asztrológiai rendszer által történnek meg, és nincsenek empirikus mérési folyamatok, amelyek valóban matematikailag, csillagászatilag tudják meghatározni egy sziderikus idő meghatározását. Ugye visszatérve magához az AC tanulmányhoz, mi a kritikája, ugye, amit én megfogalmaztam ezzel kapcsolatban a tanulmányomban, és ugye közzé is tettem, illetve próbálok közzétenni. Az aszcendens meghatározása alkalmazott hagyományos asztrológiai módszerek, a szekunder progressziók, igen, hogy nem tartalmaznak olyan fizikai mérhető paramétereket, amelyekből a helyi sziderikus idő objektíven visszavezethető lenne. Mivel az AC kizárólag a földi forgásból és a horizonti koordinátából származtatható, minden olyan eljárás, amely nem kapcsolódik közvetlenül a horizonti magassághoz, az óraszöghöz vagy a rektaszencióhoz, szükségszerűen alkalmatlan az aszcendens meghatározására. A szekunder progressziók a születést követő napok bolygómozgását vetíti rá az évek időskálájára, de nem tartalmaznak horizonti koordinátát, nem mérés alapúak és nem reprodukálhatóak. A primer direkciók a Föld forgását használják időskálaként, azonban nem a valós égbölt mozgását követik, nem tartalmaznak horizonti magasságot és nem oldanak meg inverz problémát. A Morin rendszer a rektaszenció különbségére épül, feltételezi a radix pontosságát és a relatív időt ad, így a csillagászati szempontból alkalmatlan az AC visszavezetésére. Az életesemény nyilesztés nem rendelkezik empirikus validációval, nem reprodukálható és nem köthető objektív viselkedési mintákhoz. Összességben a hagyományos módszerek nem tartalmaznak olyan fizikai mennyiségeket, amelyekből a sziderikus idő meghatározható lenne, ezért tudományos szempontból nem alkalmasak az aszcendens objektív rekonstrukciójára. Ez indokolja egy mérés alapú csillagászati geometriai módszer kidolgozását. Az életesemény vagy az életóra tekintetében ugyanez a pontos folyamat. Itt ugye a szinkronicitás törvényét próbálják összehozni a megfelelő folyamatokkal, de mivel empirikusan a viselkedési minták nincsenek egy az egyben meghatározva genotípusosan, fenotípusosan, mit kódolnak ugye ezek a folyamatok, így egyértelműen a szinkronicitás nem empirikusan mérhető folyamat, és nincs összefüggése sem viszonypárban, sem bepontosított viselkedési minták tekintetében. Jó, tehát a továbbiakban ez mint kritika fennáll a továbbiakban is az AC pontosításnál, hogyha valaki akár a nap vagy akár bármely viselkedési mintát próbálja beazonosítani, nem tudja, hiszen jelenleg az asztrológia nem tud ilyen viselkedési mintákat felmutatni. Ha majd bevezetésre kerül az R-mátrix, és valóban a viselkedési minták empirikusan mérhetővé válhatnak a házhelyzetek tekintetében, onnantól kezdve az asztrológusoknak lesznek eszközkészletei, de ez ugye a jövő muzsikája, hogy az általam létrehozott R-mátrix, illetve az érzelmi tengelyt hogyan fogja az asztrológus közösség, illetve nemzetközi viszonylatban is hogyan fog bevezetésre kerülni ez a tanulmány, amelyet most már ténylegesen leadtam az angol asztrológiai közösségnek. A továbbiakban is akkor nézzük meg azt, hogy az életóra tekintetében, ezt a pontosítást nem én csináltam, az asztropáholy tekintetében érhető el, úgyhogy nézzük meg azt, hogy mire jutottak ugye ezzel a pontosítással, majd pedig nézzük meg azt, hogy az általam empirikusan igazolt matematikai csillagászati folyamatok mit mutatnak és mit mérnek, majd pedig utána kezdjük el a viselkedési minta beazonosítását az R-mátrix segítségével, hogy körülbelül feltételezhetően milyen viselkedési minták valósulnak meg a fizikai megvalósulásában Duró Dórának valóban. Jó, tehát, hogy itt nem szubjektív kivezetést szeretnék a továbbiakban sem bemutatni, hanem empirikusan bizonyítható viselkedési mintákat nézzünk objektív megközelítésben. Jó, nézzük először is az asztropáholynak a
a folyamatát. Itt látjuk az asztropáholy oldalát, Duró Dóra, politikus, Szentesen született 1987. 03.05-én. Ez az összes információ egyébként, ami a rendelkezésünkre áll. Egyébként, és akkor ez alapján kellene ugye az AC-t, illetve a házcsúcsokat bepontosítani Duró Dóra esetében, illetve a viselkedési mintákat. Az aszcendens információk a születési óra nem ismert, az aszcendens az életóra módszerrel van pontosítva, az ismerhető életesemények alapján. Az életóra módszer a külső megjelenést nem veszi figyelembe. Adatközlő Bertalan Éva. Jó, ebben az esetben ugye azt látjuk, hogy az aszcendenst oroszlán 16 fok 36 fokpercre helyezte be, ami ugye a érzelmi tengelyt, hogyha vizsgáljuk, ugye az érzelmi tengelye Duró Dóra esetében ugye ez napra pontosan határozható meg, rák, illetve bak analógiába rakható. Ebben az esetben ugye magát a rák True Lilith értéket a 11-es házba helyezni, ugye ez az analógia, és a True Éva tekintetében ugye a viselkedési minta, ami ugye, hogyha megnézzük a táblázatot, amelyet megalkottam, akkor a következőt kellene látni, és ugye ez minden viselkedési mintában leírható folyamat, akkor a következőt látnánk, vagy kellene látnunk az ő esetében, amely ugye az R-mátrix esetében lett adatbázis tekintetében feldolgozva, és mind az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmaz tekintetében ugye a viselkedési minták meg lettek határozva, és ugye az R-mátrix maga, tehát a dinamikus személyiség modell tekintetében egy viselkedési mintát azonosít be a 4 halmaz, és ugye ennek a 4 halmaznak a viselkedési minta leírásában kellene ugye megmutatkozni. Ugye itt azt beszéltük, hogy a True Lilith értéke kerül a 11-es házba, és akkor gyorsan a sok-sok adatbázis tekintetében végigmegyek a 11-es ház analógiájába, tehát a bak analógia az 5-ös házba kerülne bele. Jó, nézzük, hogyha a True Lilith érték a 11-es házban, és a True Éva érték a bak analógiába kerül, akkor a Set 1-es, tehát az 1-es halmaz tekintetében a közösségi kapcsolódás és kutatás területén megjelenő stabilitásra és tartós kötődésre irányul a vágy annak érdekében, hogy az önkifejezés területén felelősségteljes kereteket teremtő és célorientált viselkedés jöhessen létre. A SET 2, azaz a második viselkedési minta, amely ugye a pazarló viselkedési mintát írja le, amelyben ugye vesztesége van a személynek, amelyből vagy ki akar lépni, vagy pedig ugye energiát pazarol ebben a folyamatban, a következő a leírása. A közösségi kapcsolódás és kutatás területén megjelenő illuzórikus stabilitásra és tartós kötődésre irányuló vágy nem tud valódi formában létrejönni, ezért a személy az önkifejezés területén a felelősségteljes kereteket teremtő és célorientált működés torzult, kierőszakolt fenntartásába kapaszkodik, hogy stabilitást, látszatát megőrizze, és a vágy értéke végére kapcsolódási ponttá válhasson. Az 5-ös házban a bak analógiájának egészségtelen működése a skála mindkét oldalán megjelenik, az egyik szélén az önkifejezésében való önfeladás, a túlzott alkalmazkodás a kreatív térben, és az érzelmi visszahúzódás a felelősség elől. A másik szélén pedig az önérvényesítés túlhangsúlyozása, a kreatív struktúrák kikényszerítése és annak számon kérése, hogy a másik tegye bele a hiányzó felelősségét és céltudatosságát, amelyet a személy a True Lilith megvalósulásához szükségesnek érez. A 3-as halmazban, amelyben ugye bántalmazó struktúrában szoktuk ugye látni magát a megnyilvánulásokat, a közösségi kapcsolódás és kutatás területén megjelenő stabilitásra és tartós kötődésre irányuló vágy, az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás értéke. Eredetileg az önkifejezés területén felelősségteljes kereteket teremtő és célorientált működést szolgálna. A 3-as halmazamban azonban a személy nem rendelkezik az önkifejezés
önkifejezés területén a felelősség, keretalkotás és célorientáltság viselkedési mintájával, ezért ez csak következetlen, látszatviselkedésként jelenik meg. A folyamat bántalmazóvá válik passzívan a közösségi kapcsolódás és a kutatás területén, az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás feladásával, aktívan pedig a közösségi kapcsolódás és a kutatás területén az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás túlerőltetésével és a másik energiájának kierőszakolásával, ami az önkifejezés területén a hiányzó felelősség, keretalkotás és a célorientáltság viselkedési mintáját pótolja. Jó, a 4-es halmaz pedig ugye az, amikor valaki energia szükségletében nem látja azt, hogy ebbe a folyamatba bele akar kapcsolódni, holott energetikailag ugye megvan a forrása, viszont szándékosan kimarad ugye ezekből a folyamatokból. Na most, hogyha megnézzük, ugye maga az érzelmi vágytörekvés, a 11-es, a közösségi érzelmi folyamatoknak a megalkotása, a viselkedési mintákban, pedig a tudattalan önszabotás viselkedési mintákban az 5-ös analógiát kellene meglátnunk ugye az önkifejezésében. Hát én úgy gondolom egyébként, hogyha megnézzük ugye Duro-Dóra viselkedési mintáját, akkor abszolút nem mondható ki az, hogy nem vállal felelősséget ugye ezekben a folyamatokban, de nem is látjuk azokat a folyamatokat, hogy ő az önkifejezése tekintetében, tehát az önérvényesítése tekintetében túlzó, elnagyoló folyamatokat, vagy sután megvalósuló viselkedési mintákat mutatna. Ellenben, ami egyébként látható, és egyértelműen egyébként felhozható, ugye a Keiron, az érzelmi szükséglet tekintetében létrehozó energiaforrások tekintetében ugye neki egy ikrek analógiája van, ami ugye a túlzott kommunikációtól kezdve a megfontolt kommunikáció kialakítását is ugye analógiásan érvényesíti. Ez ugye skála rendszertől függően, ugye a viselkedési mintától függően a veszteség, illetve a pozitív gondolkodás, vagy igazából fogalmazunk úgy, hogy a tudatos gondolkodás tekintetében megfelelő információkat ad. A játszmákat látjuk egyébként a viselkedési mintájában, és be is játszok most egy nagyon előteljes mintát, amelyben látjuk azt, hogy Duro-Dóra feszült helyzetben, amikor ugye egy padhelyzetbe helyezik be, és a kommunikációját ugye megkérdőjelezik a viselkedési mintájában, akkor milyen védekező struktúrát alkot, és hogyan próbálja az önazonosságát védeni, illetve a szerepkörét fenntartani annak érdekében, hogy létrejöjjenek és megvalósuljanak ezek a folyamatok. Elnök asszony, tisztelt miniszterasszony! Ön a miniszteri meghallgatásán azt mondta a mindennapos testnevelésről, hogy idézem, ez a forma éppenséggel, hogy visszavetette a testmozgást. Arra hivatkozva vonta le ezt a következtetést, hogy annak bevezetése óta nőtt a túlsúlyos gyermekek száma. Csak hogyha mélyebben megvizsgáljuk a kérdést, látni fogjuk, hogy a növekedés elsősorban a Covid időszak lezárásainak következtében történt meg. A 2022-es mélypont óta viszont a tanulók állapota ismét fokozatosan javul. A legfrissebb Netfit adatok azt mutatják, hogy a lányok testtömegindexe az előző évhez képest Magyarországon nem nőtt. 2022 óta mindkét nemnél nagyjából stagnál a túlsúlyosság, a diákok állóképessége pedig tovább javult. A Magyar Diáksport Szövetség elemzései ráadásul következetesen azt mutatják, hogy a fittségi állapot a hátrányosabb helyzetű tanulók körében a legkedvezőtlenebb, és minél jobb az iskolai fittségi index, annál jobban teljesítenek a kognitív felméréseken is az iskola tanulói. Egy olyan korban, amikor évről évre növekszik a gyerekek napi képernyőideje, egyes kutatások szerint a tizenévesek akár napi 6-8 órát is töltenek az okoseszközök képernyői előtt, különösen fontos, hogy a mindennapos testmozgást biztosítsuk számukra, hiszen a digitális eszközök ilyen mértékű használata visszaveti a gyerekek egészséges testi, lelki, szellemi fejlődését is. A rendszeres mozgás a fizikai egészség és prevenció mellett hozzájárul a pihentetőbb alváshoz, a mentális egészséghez, az erősebb immunrendszerhez, segít a stressz oldásában is. Szinte vég nélkül sorolhatnám azokat a pozitív hatásokat, amelyek mind alátámasztják, mekkora szükség is van a mozgásra az életünkben.
A gyermekkori elhízás egyébként világtendencia. Nemzetközi szervezetek előrejelzései szerint is világszerte megduplázódik az elhízott gyerekek száma az előttünk álló évtizedben, ha csak nem teszünk ezzel ellen hatékony és a gyerekeink egészségét szolgáló intézkedéseket az élet különböző területein. Az elhízás ugyanis nem csak a mozgásszegény életmód következménye, hanem például a helytelen táplálkozásé is. Ahhoz, hogy megőrizzük és javítsuk a jövő nemzedékének egészségi állapotát, a mindennapos testnevelés megtartása a minimum. Ezen felül fejleszteni javasoljuk természetesen a rendelkezésre álló infrastruktúrát, és kiterjesztését várjuk az olyan mintaprogramoknak, amilyen az Aktív Iskola program is. Mindezek alapján kérdezem miniszter asszonyt, miért tervezik mégis a mindennapos testnevelés eltörlését? Várom érdemi válaszát. Miniszternek 4 perces időkeretben. Jó, tehát tisztelt házelnök asszony, képviselők és Dúró Dóra képviselő. Lehet egy kis probléma lett a szövegértéssel, vagy mert én soha nem mondtam, hogy megszüntetni a mindennapos testnevelést. Föl is olvasnám, hogy mi hangzott el a miniszteri meghallgatáson. A tanulói és tanári munkaterhek csökkentése érdekében az alsó tagozaton a rugalmas tanulásszervezés is megengedhetővé válik. Kezdeményezzük az iskolai házirendek gyermekközpontúvá tételét, illetve a testnevelés megszervezési jogának iskolai hatáskörbe történő átadását. Ez tehát korán sem jelenti a mindennapos testnevelés megszüntetését, de jelenlegi formájának átgondolását igen. Másrészt itt van, én is megnéztem a Netflix adatokat, és nem azok vannak, amit ön mondott. Amióta bevezették a kötelező, ezt az 5 testnevelést, azóta folyamatosan csökken az egészségzónában lévők aránya, illetve nő a túlsúly aránya. Egy adat a 14 éves fiúknál, ez 73%, az egészségzónában lévő aránya 71%-ra csökkent 22-re, és utána még 69%-ra romlott, és a túlsúlyosok aránya 9-ről 11, aztán 13%-ra nőtt. Én azt gondolom, hogy azért kell átgondolni, és nem megszüntetni ezt a 5 testnevelés órát, mert a mindennapos testnevelés bevezetésekor nem voltak adottak mindenhol a szükséges feltételek. Erőforrások, megfelelő terek és szervezési lehetőségek nélkül a kötelező óraszám önmagában nem hoz jó változást, sőt, a tanárok és a diákok számára is terhessé válhat. Dúró Dóra is idézi, a Magyar Diáksport Szövetség elemzése azt mutatják, hogy a fittségi állapota a hátrányosabb helyzetű tanulók körében a legkedvezőtlenebb, és minél jobb az iskolai fittségi index, annál jobban teljesítenek a kognitív felméréseken az iskola tanulói. Ez utóbbi összefüggést nem vitatjuk, de az elmúlt 10 év tapasztalata szerint az óraszám növelése önmagában nem garantál minőségi mozgást, vagy erősebb sportolási kedvet. Ráadásul, ahogy ez ebben az idézetben ott van, a gyakorlati megvalósításban nagyok az egyenlőtlenségek, sok iskola kényszer megoldásokkal él, udvaron, folyosón, parkban, közeli sportpályán vagy akár osztályteremben tartanak mozgásos foglalkozásokat, gyakran átöltözési lehetőség nélkül. Ezek lehetnek kreatív megoldások, de minőségük erősen függ az iskola adottságaitól, az időjárástól és a pedagógusok terheltségétől. Felső tagozatban és középiskolában különösen nehéz az órarendi elhelyezés, ezért sok helyen 3+2-es rendszerbe szervezik a testnevelést. Ez azt jelenti, hogy délután is van testnevelés óra, és ez gyakran pont elveszi az időt az egyéb egyesületi vagy sportköri tevékenységektől. A középiskolások szerint a rendszer egyik fő hibája, hogy nem kezeli elég rugalmasan az iskolán kívüli sportklubokban vagy egyesületekben végzett rendszeres sportolást. A kiváltás többnyire versenyzői státuszhoz kötött, miközben sok diák nem versenyszerűen, mégis rendszeresen sportol. Így a kötelező, sokszor rossz körülmények között tartott iskolai órák akár meg is szakíthatják a korábbi sportegyesületi aktivitást, és erre van is adat, a KSH szerint csökkent az egyesületi tagság a fiatalok körében, vagyis a szabályozás a sportolási kedv növelése helyett csökkentheti azt.
Az OGM 2026. május 22. ifjúsági tanácskozásán, és ezt Toroczkai frakcióvezető úrnak mondom, nem csak az Amnesty International volt ott, hanem 10 diákszervezetnek 22 tagja volt ott, és velük beszélgettünk, és ők is elmondták, hogy elégedetlenek a sportolás ez a jelenlegi szervezésével, és több beleszólást szeretnének az iskolai sport lehetőségekbe. Ahogy az egyikük fogalmazott, a sport lényege nem a versenyzés, hanem a mozgás szeretete. Ezért élmény alapú mozgásra van szükség, és ezért az őszi téma héten a fiatalokat is szeretnék megkérdezni arról, hogy hogyan is szeretnék megváltoztatni ezt a helyzetet. Köszönöm. Kérdezem Durró Dóra képviselő asszonyt, hogy elfogadja a választ, a nyilatkozata megtételére 1 perc áll rendelkezésére. Köszönöm a szót, elnök asszony. A választ természetesen nem tudom elfogadni, hiszen sok gyereknek sajnos egyáltalán nincsen más sportolási lehetősége, kizárólag az iskolában jutnak hozzá ilyen körülményekhez, ilyen lehetőségekhez, és ezért ennek a csökkentése, vagy akár az iskola hatáskörébe utalása, hogy majd az iskola legyen az, aki csökkenti a lehetőségeit a gyerekeknek, ez is elfogadhatatlan számomra. Ön nevezte célellentétesnek a mindennapos testnevelés bevezetését a miniszteri meghallgatásán is, illetve egy Magyar Péterrel folytatott beszélgetése során is egy erről feltöltött videó tanúsága szerint. Az elsődleges kérdése az oktatásnak meggyőződésem szerint az, a 21. században különösen, hogy mentálisan is és fizikailag is képesek leszünk-e egészséges embereket nevelni. Ez mozgás nélkül elképzelhetetlen, ezért a választ nem tudom elfogadni. Na most ezek nem ha most megnézzük, a 10-es ház, tehát a célok tekintetében mutatkoznak meg, és az érzelmi játszmák nem a célok tekintetében, a kommunikáció tekintetében láthatóak az ő esetében. Jó, tehát amit mondtam, a viselkedési minták analógiás jelleggel, szubjektív megítélésben sok mindent hoznak, sok-sok szubjektív nézőpont fogja tudni ugye kialakítani az objektív nézőpontot, ez az egyik lehetőség, ugye, hogy a közös metszet fogja kialakítani a viselkedési mintának a feltárását, vagy pedig, hogyha empirikusan mérni akarom, akkor matematikailag, csillagászatilag kell meghatároznom azokat a sziderikus időablakokat, amelyek meghatározzák a házhelyzetek csúcsainak kijelölését, tehát a hol létrehozását. Tartsuk észben Bertalan Éva életóra tekintetében az aszcendenst oroszlánba helyezte el, amelynek tekintetében ugye a Bak viselkedési minta, önszabotáló viselkedési mintákat kellene figyelni, és ebben az esetben, hogyha vizsgáljuk ugye a 3-as halmazú, illetve a 2-es halmazú viselkedési mintákat, akkor a sutaságot az ön kiteljesedésében kellene ugye megfigyelni, illetve érvényesíteni, illetve a felesleges önpazarló folyamatokat szintén ugye az ő önkiteljesedésében kellene meglátnunk. Én ezt jelenleg egyébként nem látom. Rakjuk talomba, és vizsgáljuk meg, hogy a matematikai és csillagászati alapon lévő időablak hova rakható, és mi az, amit látunk. Ezt azért tartom egyébként nagyon fontosnak, mert ha valaki szubjektív véleményt formál egy emberről, valamilyen viselkedési mintát tulajdonít számára, ami empirikusan nem bizonyítható, az sokszor a becsületsértést is magában hordozza, illetve azokat a jellemzéseket, amelyek a tudattalan viselkedési mintáiba, az én határokba belemászik. Tehát, hogy ezért szoktam egyébként nagyon kihangsúlyozni az asztrológiai munkát, mert a tudattalan én határt bizony erősen átlépi, amelynek a tiszteletben kellene tartani egy asztrológusnak. De most akkor nézzük meg azt, hogy mi az, amit valóban az empirikus kutatások kimondanak, és ami valóban mérhető Durró Dóra esetében.
Először is Dóra esetében ugyanúgy napciklusra, tehát a napot lebontottam órákra, és ugye a megfelelő állásokat feltérképeztem, illetve megnéztem, hogy a álló csillagok tekintetében milyen egyfokon belüli orbisz található az ő képletében a bolygókkal együttállásban. Szerencsére Dóra esetében is viszonylag egész sok azonos és egy orbiszon belüli szoros állásokat is tapasztalunk, tehát ez összesen 11 darabot jelent, 11 darab bolygó fix csillag együttállást egy fokon belül találunk, így az időablak kijelölése a sziderikus idő tekintetében elég pontosan tud megvalósulni, főleg mert ugye gyors mozgású és lassabb mozgású bolygó és álló csillagpárosok is vannak, amelyek ugye a gráfok segítségével, illetve a stabilitások tekintetében egy viszonylag pontos időablakot tud kijelölni. Szándékosan órás időintervallumban vizsgálom ezeket a folyamatokat, lehetőség van arra természetesen, hogy perces pontossággal is ugye vizsgálhatóakká váljanak ezek a folyamatok. Én ezt nem teszem meg, hivatkozom ugye a személyiségi jogokra, a GDPR-ra, nem adta a hozzájárulását Dóra, így órás időintervallumban fogom ezt matematikailag, csillagászatilag megtenni. Jó, látjuk ugye, hogy a Jupiter, a felszálló nód csomópont, a Mars, a Chiron, a True Lilith, a Pluto, a Saturnus, az Uranus, a Neptunus, a Vénusz és a Merkur azok, amelyek ugye egy orbiszon belül vannak, illetve itt feltüntetésre kerültek az álló csillagok, amelyeket lehet olvasni. Térjünk tovább a matematikai számításnak folyamatára. Jó, ismét ugye egy mesterséges intelligenciát használtam, amely viszonylag a matematikai számításokat megfelelően tudja értékelni. Ugye promptként beadtam neki a gráfokat, illetve a szabályrendszereket, mely idősávot milyen folyamatban számolja, milyen aktív hálót használjon, milyen soros láncot használjon, mi legyen a célfüggvény, időablak, illetve pontosítani kellett ugye az adatokat, hogy ennek megfelelően lássuk, ugye matematikailag és csillagászatilag azt a sziderikus időintervallumot, idősávot, amelyben feltételezhető a születésnek ugye a megtörténte. Ugye a fix csillagok tekintetében megvannak, a bináris kapcsolatot feltárja, az aktív hálót soros láncban, struktúrában látjuk, és akkor itt látunk egy órára lebontott aktív időskálát. Itt már látjuk egyébként, hogy hajnali 3 és 7 óra közé rakja be ugye ezt a sziderikus időintervallumot, és hogyha megnézzük, ugye az életóra Bertalan Éva alapján bepontosított születési időt, az 14 óra 54-re teszi, tehát hogy abszolút eltérő a két sziderikus idő folyamata. És ez sajnos nem éppen jó, hogy ez ennyire eltérő eredményeket ad, hiszen hogyha az életóra vagy a direkciók valóban megfelelő, empirikusan mérhető adatokat tudnának adni, akkor nem kellene ekkora eltérésnek lennie az empirikus mérési folyamatok, illetve a bizonyos technikák által meghatározott folyamatok között, és ez hatalmas probléma egyébként az asztrológiai közösségben, hogy a továbbiakban sincsenek olyan empirikus mérési folyamatok, amelyek matematikai csillagászati alapokra helyezettek. Én ezt szeretném egyébként a rendszerbe behelyezni, hogy az asztrológusoknak is olyan eszközök legyenek a kezükben, amely empirikusan visszaigazolható, több ember számára ugyanolyan eredményt adó, és valóban valós adatot adó információkat fognak adni.
és akkor ezek a szubjektív torzítások kivehetők az asztrológiai rendszerből, akkor már nem ugye egy filozófiai iránynak lesz definiálva maga az asztrológia, habár ez most jelenleg egyébként a nemzetközi asztrológusok számára egy érdekes információ, hiszen itt Magyarországon az asztrológia nem tudomány, hanem egy filozófiai irány, azért, mert nincsenek ugye empirikusan mérhető adatok, illetve folyamatok, amellyel valóban igazolni lehet ugye az asztrológiát. Nemzetközi irányvonalban ugye az asztrológia tudományként van kezelve, mind Angliában, mind Amerikában, és az összes többi országban. Magyarország egy picit eltér ettől, hiszen ami empirikusan nem bizonyítható, az nem a tudomány része. Úgyhogy itt Magyarországon egy kicsikét az asztrológusok nehezebb helyzetben vannak, hiszen kénytelenek vagyunk empirikusan bizonyítható folyamatokat leírni, nem pedig ugye a szinkronicitásnak, vagy a szinkronicitásra hivatkozva létrehozni azokat a folyamatokat, technikákat, illetve fejlesztéseket, amelyek igazolják az asztrológiának a helyességét vagy meglétét, vagy pedig ugye a biológiai ciklusnak a leképezését az asztrológiai rendszerbe. Nem kevés feladatot vállaltam egyébként magamra azzal, hogy empirikus kutatásokat végzek ugye az asztrológiai rendszerben. Magyarország ebben a tekintetben mindig is kiemelkedő szerepet kapott, hiszen nem egyszerű a tudósok és a kutatók feladata. Egy olyan környezetben, ahol nagyon meghatározott szabályrendszerek és keretek közé pakolják be ugye a kutatásokat, és az érvényesülés nem annyira egyszerű, mint ugye nemzetközi irányvonalban. Nem csak azért, mert ennyire erősek a keretek, hanem azért is, mert jelenleg egyébként nincsen olyan asztrológiai közösség, ami az empirikus méréseket valóban validálni tudná. Reméljük az angol folyamatokban, ahol valóban összefüggéseket és validálható eredményeket várnak, itt el fog tudni indulni a folyamat, amelyben ugye tudománynak is számít az asztrológia, és az empirikus kutatási eredmények valóban ugye validálásra fognak tudni kerülni. Mert egy olyan bizottság elé fog kerülni, aki valóban megvizsgálja azt, hogy az empirikus mérések, illetve a kutatások megfelelnek az asztrológia tudományának. Itt haladjunk tovább, hogy miket vizsgált ugye a mesterséges intelligencia, illetve milyen gráfokat állított össze. Ugye látjuk itt az eltérés fokokat, fokperceket, és látjuk azt, hogy mely bolygó, illetve álló csillagkapcsolódásokákkal számolt. Ugye 8-at helyez előtérbe. Jupiter egyébként a legpontosabb együttállás, utána jön a Mars, a Vénusz, a Merkur, tehát hogy itt látjuk, hogy viszonylag gyors mozgású bolygókról beszélünk, utána a Saturnus, Pluto, a True Node, illetve a True Lilith értéke fog ugye ennek a gráfnak a lineáris folyamába belekerülni. Utána kértem, hogy ha lehet, akkor írja már ki nekem, hogy hol van a plató, illetve hol vannak az erős együttállások. Ugye itt már erről beszéltem, hogy a sziderikus idő tekintetében, amikor a időablak kijelölődik, akkor van ugye egy nagyon erős együttállás, amikor ugye az együttállások, illetve az összes gráf tekintetében egy kezdődő állapot van, viszont nem ez fogja a sziderikus időt meghatározni, hanem amikor már ugye stabilizálódik a sok-sokszoros együttállás, így a platót nézzük minden tekintetben. Jó, ebben a tekintetben 6 órát jelölte meg, ugye 5 óra tekintetében még 4,4, tehát erős az együttállás, itt a Jupiter és a Mars együttállás, ami nagyon erőteljes, ezt mondtam, hogy ugye az első 2 helyen a Jupiter és a Mars áll,
és azt látjuk, hogy a Jupiter, Mars és a Vénusz együttállás egyébként 7 óra tekintetében valósul meg, viszont ez már nem a Platónak számít, hanem a 6 óra. Tehát a 6 és 7 óra közötti időintervallum az, amikor azt tudjuk mondani, hogy a 6 óránál már 4 szoros együttállás tapasztalható, a 7 óránál 3. Mivel órás idősáv lebontásról beszélünk, így ugye ezt mondtam, hogy a 2-1 órás időablak az, ami elvárható, hogyha ezt percre pontosan tenném meg, akkor ugye teljesen más értékeket kapnánk. Most ezt szándékosan nem teszem meg, továbbiakban is GDPR-re hivatkozva. Jó, tehát 6 és 7 óra közötti értékben, illetve előtte fél óra, illetve utána fél óra az, amit érdemes ugye vizsgálni a sziderikus idő tekintetében, mint születési idő, amely ugye meghatározza az aszcendenst, illetve a házcsúcsok helyzetét. És a viselkedési mintákat is, amit az dinamikus személyiség modell R-Matrix tekintetében ugye néznünk kell, és valóban ugye a 4 halmaz tekintetében meg kell látnunk azokat az önszabotáló, vagy feleslegesen energiapazarló viselkedési mintákat, amelyet Duró-Dóra esetében meg tudunk figyelni, és amely ugye közvetíthetővé válik, tehát láthatjuk ezeket a folyamatokat, nem szubjektív viselkedési mintában, hiszen több életeseményt, több viselkedési mintát kell látnunk, amikor padhelyzetben van rakva, vagy amikor nyugodt körülményben van, vagy amikor ugye nem ér el egy folyamatot, és úgy érzi, hogy plusz energiát kell belefektetnie annak érdekében, hogy elérje a célját, és ilyen pazarló viselkedési mintát kell azonosítanunk az ő esetében. Fontos, mindenki tekintetében a 4 halmaz megfigyelhető, ez a 4 halmaz, ez nem fog minősíteni senkit sem, az már inkább, hogy az élete folyamán hányszor nyilvánul meg egy halmaz a viselkedési mintájában, illetve az ő érzelmi intelligencia tekintetében és viselkedési mintája tekintetében mik azok a minták, amelyek valóban rögzültek, és ezáltal az ő esetében feltételezhetően ezek a viselkedési minták várhatóak lesznek a további jövőbeni viselkedési mintájában. De sokszor ki szoktam hangsúlyozni, hogy eltér a viselkedési minta, sokszor tudja ezt, sokszor tudja azt a viselkedési mintát alkalmazni, és sokszor előfordulhat az is, hogy egy aktuális dinamikai időpillanatban egy teljesen új viselkedési mintát vesz fel a személy, a környezettől függően, hiszen az én környezet kölcsönhatása szorosan kapcsolt, és meghatározza az egyik a másikat, és hogyha egy szokatlan környezeti hatásban találja a személy magát, amely viselkedési mintával még nem rendelkezik, akkor fel kell venni egy olyan viselkedési mintát, amely tekintetében önérvényesítését ki tudja alakítani. Jó, haladjunk egyébként tovább, mert azért kértem neki, hogy ugye a plató kezdetét, illetve a nagyon stabil állapotokat is mutassa be, azért ezt még bemutatom, tehát hogy itt szintén a továbbiakban is a 6 órát jelöli meg nagyon erős stabil csúcsnak, de én a mérési adatokat megtartva, illetve a továbbiakban is a természettudományos szemléletet megtartva egy halmaz sziderikus időt határozok meg, mert a továbbiakban sincs sem cáfolat, sem megerősítés a folyamat alkalmazására, sem asztrológiai, sem csillagászatás, sem matematikai oldalról. Tehát most, hogy bepontosítottuk ezt a sziderikus időintervallumot, nézzük meg, hogy az 5 óra 30 és a 7 óra 30 tekintetében mit látunk a képletben, milyen aszcendenseket, illetve házcsúcsokat, illetve viselkedési mintákat fog kijelölni ez a sziderikus időablak Duró-Dóra tekintetében. Jó, tehát nézzük, gyorsan bemegyek 5 óra 30 tekintetében, hogy mit látunk. Jó, tehát Duró-Dóra tekintetében 5 óra 30-ra, hogyha megyünk és megtartjuk ugye ezt az idősávhalmazt, akkor a következőt fogjuk tapasztalni az ő esetében. Egy vízöntő aszcendenst látunk 5 óra 30-kor, amelyben ugye a halak analógia az egyes házában
zárt jegybe helyezkedik el, a Chiron a 4-es ház helyzetébe fog belekerülni, és maga az érzelmi tengely Bertalan Éva pontosításához mérten ellentétesen az 5-ös és a 11-es tekintetében mutatkozik meg. Ez egy érdekes dolog, hogy az életóra események tekintetében az érzelmi tengely pont ellentétesen mutatkozik be. Tehát a viselkedési minták tekintetében maga az analógia is ellentétes irányba hozná ugye ezt az időintervallumot. Én erre nem szeretnék most információt adni, hogy ez miért van. A szubjektív nézőpontok tekintetében, hogy ez miért alakul ki, látható, hogy a viselkedési minták, illetve ugye a folyamatok azért viszonylag azonos mintákat vagy mintázatokat vizsgálnak, viszont nagyon nem mindegy, hogy egy önbeigazoló viselkedési minta jön létre, vagy pedig valóban egy objektív viselkedési minta. Mint láttátok, nem én alakítom ki ezt a folyamatot, nem én határoztam meg a sziderikus időablakot, hanem valóban matematikai és csillagászati alapra helyeztem magát a számítást. Az én szubjektív megközelítésemhez semmi köze nincsen, egyszerűen az időpontot fogom és nézem meg, illetve az R-mátrix tekintetében fogok mostantól ugye olyan viselkedési mintákat keresni és találni, amelyek valóban Duro-Dora esetében a megfelelő viselkedési mintát fogják kialakítani. Ebben a tekintetben egyébként, hogyha nézem ugye ezeket az időintervallumokat, akkor nem az 5-ös ház tekintetében kell ugye az önszabotáló viselkedési mintákat vizsgálnom, vagy pedig ugye az adó-adó struktúrában, az 1-es halmazban, a létrejövő folyamatokban, a pozitív folyamatokban a létrejövő folyamatokat, hanem ugye itt pont a True Éva tekintetében látjuk ugye ezeket a viselkedési mintákat, amely a környezet számára megnyilvánul. Tehát a 11-es ház lesz az a ház analógia, amelyben majd ezeket a folyamatokat vizsgálni kell. De azért nézzük meg az összes többi időintervallumot is, hogy mit jelöl ki. Én jelenleg egyébként ezt az 5 óra 30-as percet nem tartom egy helyes időintervallumnak, mégpedig a következők miatt. Duro-Dora esetében a kommunikáció viszonylag elég erős, és hogyha egy zárt jegyhelyzetbe kerül maga egy retrográd Merkur, az nem fog tudni úgy érvényesülni, és ugyan a Chiron tekintetében ikrek analógiában van az érzelmi szükségletnek a megnyilvánulása, illetve a kiteljesedése, nem az érzelmi biztonság tekintetében történnek meg ezek a kommunikációs folyamatok, és nincsenek ugye elrejtve a kommunikációs folyamatok. Duro-Dora elég erőteljesen kommunikál, és elég szépen és tisztán tudja képviselni önmagát. Jó, tehát, hogy ezt az 5 óra 30 perces folyamatot ezért nem tudnám elképzelhetőnek gondolni, és ez az én szubjektív megvilágításom, illetve ugye a már bejelölt időablakban, vizsgálható folyamatban látnánk ezeket a mintákat. Nézzünk 6 óra magasságára, amelyet ugye a sziderikus idő ki is jelöl. Itt ugye azt látjuk, hogy az érzelmi tengely a továbbiakban is az 5 és a 11-es házba rakható, a továbbiakban is ugye rák, bak analógiában, és az önszabotáló viselkedési minták ugyanúgy ugye a 11-es True évad tekintetében figyelhetők meg. Ezt majd mindjárt felolvasom, csak végig akarok menni, hogy a 7 óra 30-as időintervallumhoz képest mi változik, mi az, amit látunk. Ugye ez egy halak aszcendenst határoz meg, és a retrográd Merkur a 12-es házba kerül bele, erőteljes aszcendenshez közeli állapot, maga a napanalógia, a Jupiter analógia és a felszálló holdcsomópont is ugye ebben az állapotban meg tud mutatkozni, és a Chiron bekerül a 3-as házba.
ami egy még erőteljesebb, aktív kommunikációt fog létrehozni, és ugye az érzelmi szükséglet kielégítése ugye abban fog megmutatkozni, hogy ő megfelelően képviseli és kommunikálja magát a környezetben, és ez alapján ugye ezek a folyamatok láthatóak. Ha érzelmi sérülés jön, akkor magát a kommunikáció logikáját támadják, és ez alapján fogják megítélni, illetve ő is ugye az érzelmi játszmák tekintetében ezeket a folyamatokat vagy védekezési, vagy támadási struktúrában fogja ugye működtetni. A bejátszott videó alapján egyébként Lannert Judit tekintetében, mint mondtam, egy padhelyzetet látunk, tehát hogy erre a védekezési, támadási struktúrára látunk ugye viselkedési mintákat. Haladjunk tovább egyébként az időintervallumban, hogyha 6 óra 30-ra rakom be ezt a időablakot, ami már ugye a mesterséges intelligencia által kiszámolt folyamattól ugye távol áll, akkor maga a nap is ugye a 12-es házba kerül, és a Merkur viszonylag elkezd egy tágabb, egy 12-es házas beli struktúrába bevonulni, amely szintén ugye problémássá tenné magát a kommunikációt, de nem elképzelhetetlen. Tehát, hogy a belső motiváció, a belső érzelmi folyamatok tekintetében ugye mindig ugye, ami miatt a személy úgy érzi, hogy neki energiát kell belerakni a folyamatba, vagy energiát kell kivenni a folyamatból, vagy pedig ugye önazonosságát megfelelően tudja megélni, az maga a Chiron lesz, és az még a továbbiakban is ugye a 3-as házba rakható. Viszont itt már azt látjuk, hogy az érzelmi tengely a 4-es és az 5-ös ház analógiájába kezd átvonulni. Meg kell nézni, hogy a viselkedési mintájában milyen analógiákat látunk, és itt azt látjuk egyébként, hogy maga az érzelmi tengely szintén egy zárt házhelyzetbe kerül bele, ami viszont ellehetetlenítené a viselkedési minták beazonosítását, és maga a nód tengely is ugye egy zárt helyzetbe kerülne bele, ami szintén ugye nem jellemző az ő viselkedési mintájára. De rakjuk át 7 órára ugye ezt a sziderikus időintervallumot. 7 óra tekintetében ugye egy kos aszcendens látunk az ő esetében, így maga a Merkur is átkerül már zárt helyzetben ugye a halak analógiába, illetve a Jupiter is és a nap is, és maga az érzelmi tengely a 4-es és a 10-es ház esetében valósulna meg. Most visszatérve a sziderikus időablakra, maga a mesterséges intelligencia ugye a 6 órás idősávot határozta meg a legerősebb intervallumnak, úgyhogy most pontosítsuk be vissza 6 órára ezt az időablakot. Itt ugye a halak aszcendens az, ami mérvadó, illetve a nódok tekintetében és az érzelmi tekintetben az 5-ös, illetve a 11-es ház tekintetében láthatjuk ezeket a folyamatokat. Na most nézzük meg, hogy a dinamikus személyiség modell R matrix tekintetében a halmazokat, hogyha vizsgáljuk, mi az, amit tapasztalunk, és itt már a True Lilith értéke az 5-ös házba kerüljön, tehát, hogy az érzelmi szükségletet tekintetében, a vágyai tekintetében az önkiteljesedés irányába menjen, és maga a tudattalan vagy tudatos viselkedési minták, vagy az önszabotáló viselkedési minták a 11-es házban figyelhetőek meg. Jó, tehát az életóra és a matematikailag, csillagászatilag pontos számítás között ugye tengely eltérés van, ott ugye helytelenül vagy helyesen, én a továbbiakban is azt mondom, hogy az életóra vagy az életesemények alapján bepontosított folyamat helytelenül rakta, vagy határozta meg ezt a oroszlán aszcendenst. Itt inkább
egy 6 órához közeli időpontról van szó. De nézzük meg az R mátrix tekintetében, a 4 halmaz tekintetében mit tapasztalunk. A továbbiakban itt ugye nem kell más tenni, mint a viselkedési minták tekintetében meg kell nézni, hogy az önszabotáló viselkedési minták, és ilyenek mindig vannak, azok a 10-es vagy a 11-es házba tehetőek, illetve önérvényesítés tekintetében, vagy a vágyak tekintetében, amikor valaki közösen együtt akar működni, közös célt, közös érzelmi alapot próbál ugye Durodórával létrehozni, akkor mik azok a hol helyzetek, házhelyzetek, amelyben ezek létre tudnának jönni. Én a továbbiakban is azt mondom, és ez az én szubjektív megnyilvánulásom, hogy én is a matematikai csillagászati számítással látok egyezőséget, hogy ez az 5-ös és a 11-es ház analógiájában lesz majd megfigyelhető. Vizsgálni kell, nézni kell ugye a továbbiakban is a parlamenti közvetítéseket, viszonylag sok parlamenti közvetítést, amelyben Durodóra felszólal, és ebben a felszólalásban, akár padhelyzetben, vagy biztonságos helyzetben hogyan nyilvánul meg, milyen viselkedési mintákat mutat, és amikor kommunikál az érzelmi szükségletét, hogyan kapja meg, vagy hogyha nem kapja meg, akkor hogyan reagál, illetve védekezik, támad ezekben a helyzetekben. És ugye egy halak aszcendens nem mondható ki rá, hogy egy irányító helyzet, de hogyha megnézzük, és azért ezt lássuk be, hogy egy halak aszcendensű személy is tud irányító jellegű lenni, főleg ugye ebben az esetben, hogy egy igen nagy egyes házról beszélünk, amelynek a tekintetében maga a kós analógia is elég erőteljesen a része, és ugye a felszálló, leszálló holcsomópont, tehát a nód tengely az 1-es 7-es házban helyezkedik el. Jó, tehát, hogy itt jönnek azok a empirikusan, fenotípusosan látható folyamatok, amelyek ugye genotípusosan bizonyos mintákat nem mutatnak meg, de mi genotípusosan látjuk azt, hogy igenis belefér az, hogy egy irányító jellemnek lehet halak aszcendense. Nem ezt fogja meghatározni, hiszen vannak olyan dinamikai folyamatok, amely egy halak aszcendens mellett is ugye egy irányítói jelleget mutat, amely annak a függvénye, hogy maga az 1-es ház tekintetében nagy az 1-es ház, és ez ügyben ugye a kós analógia egy nód tekintetében abszolút tud érvényesülni, és felül tudja írni ugye magát fenotípusosan ez az állapot, tehát domináns jelleggel mutatkozik meg ugye a kós analógia, az irányító analógia, annak ellenére, hogy ugye egy halak aszcendensről beszélünk. És tudom, hogy a Mendeli genetikával egy asztrológiai posztban nem éppen tudományos vagy releváns felhozakodni, de hogyha valaki ismeri a genetikát, akkor tudja azt, hogy egy domináns és recesszív gén között, ugye, vagy egy megnyilvánulás között, és ha akarjuk, ha nem, párhuzamot kell vonnom az asztrológia genotípusos, fenotípusos megnyilvánulása és a Mendeli genetika között, hiszen itt is azt látjuk, hogy egy recesszív halak aszcendenst felülír egy domináns nód tengely, amely ugyanúgy ugye az 1-es háznak az analógiája, de ugye elrejti ezt az információt, tehát hogy nagyon nem mindegy, hogy genotípusosan mit vizsgálunk, és fenotípusosan mit látunk, és az asztrológusoknak kellene megértenie, hogy bizonyos félreértések, szubjektív kivezetések erre vezethetőek, csak fenotípusosan vizsgálnak, nem genotípusosan, pedig a genotípus és a belső érzelmi folyamatok nagyon is meghatározzák az asztrológiai elemzéseket. Na, de megint kitértem a tárgyról, térjünk vissza a 11-es True Éva analógiájára, hiszen az én kutatás és empirikus mérési eredményeimnek végül is ez a fontos ismérve és folyamata, hogy a viselkedési mintákban meglássuk ezeket az állapotokat. Most nem fogom újra bemutatni, csak felolvasom gyorsan a True
Lilith energia az 5-ös, és a True Éva Bak analógiában 5-11-es ház tekintetében, az R Matrix tekintetében a leírt viselkedési minták a következőek. Gyorsan pillanat, csak oda kell tekernem. Ez nem egy kicsi adatbázis, úgyhogy egyes halmaz tekintetében a viselkedési mintájában azt kell figyelni, hogy ha ő valóban olyan környezethez kapcsolódik, amelyben olyan viselkedési mintákkal nyilvánul meg, amely helyes, egészséges viselkedési minták, az az adó struktúrában ad is és tud is kivenni a folyamatból, mert a közösség olyan energia kapcsolódásokkal, vagy kölcsönös kapcsolódásokkal rendelkezik, amelyben az önkifejezés és öröm területén megjelenő érzelmi kötődésre és biztonságra irányuló vágy annak érdekében, hogy a közösség és az egyediség területén felelősségteljes, struktúrált és célorientált viselkedés jöhessen létre. Jó, tehát ez a pozitív adó vagy vevő struktúrában, amikor a személy valóban értéket tud létrehozni, vagy fogalmazunk úgy, hogy a kölcsönös kapcsolódások tekintetében, ahol az én és a környezet kölcsönösen tud kapcsolódni, ott ugye ezek az önkifejezési, érzelmi önkifejezési módok valóban egy struktúrált környezeti kapcsolódási lehetőséget hoznak létre, vagy pedig ugye a törekvésekben ugye ezek figyelhetők meg, hogy a közösség érdekében mi jön létre, amelynek ugye az érzelmi vágy kiteljesítése mögött ugye az érzelmi biztonság figyelhető meg. 2-es halmaz tekintetében, ugye ami a pazarló viselkedési mintát mutatná, ott a következőt kellene ugye megfigyelni. Az önkifejezés és az öröm területén megjelenő illuzórikus érzelmi kötődésre és biztonságra irányuló vágy nem tud valódi formában létrejönni, ezért a személy, a közösség és az egyediség területén a felelősségteljes struktúrált és célorientált működés torzult, kierőszakolt fenntartásába kapaszkodik, hogy a stabilitás látszatát megőrizze, és a vágy érdeke és a vágy értéke vége kapcsolódási ponttá válhasson. A 11-es ház Bak analógiájának egészségtelen működése a skála mindkét oldalán megjelenik, az egyik szélén a közösségi önfeladás, a túlzott alkalmazkodás a csoport dinamikában és az érzelmi visszahúzódás a közösségi elvárások miatt, a másik szélén pedig az önérvényesítés túlhangsúlyozása, a közösségi struktúrák kikényszerítése és annak számon kérése, hogy a másik tegye bele a hiányzó felelősséget és a céltudatosságot, amelyet a személy a True Lilith megvalósulásához szükségesnek érez. Jó, tehát, hogy itt ebből adódik, amikor ugye valaki pazarolja az energiáját, akkor a magában az 5-ös ház analógiájában fognak ugye a vágytörekvések megmutatkozni, de a 11-es házas kapcsoltságában fog látszódni. Jó, nézzük magát a 3-as halmazt, ami ugye elvevő folyamat, vagy bántalmazó folyamat, vagy ugye energiát követelő folyamat. Az önkifejezés és öröm területén megjelenő érzelmi kötődésre és biztonságra irányuló vágy, az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás értéke, eredetileg a közösség és az egyediség területén felelősségteljes, struktúrált és célorientált működést szolgálna. A 3-as halmazban azonban a személy nem rendelkezik a közösség és egyediség területén a felelősség, struktúra és célorientáltság viselkedési mintájával, ezért ez csak következetlen, suta látszatviselkedésként jelenik meg. A folyamat bántalmazóvá válik, passzívan az önkifejezés és az öröm területén az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás feladásával, aktívan pedig az önkifejezés és az öröm területén az érzelmi biztonság, a kötődés és a gondoskodás túlerőltetésével és a másik energiájának kierőszakolásával, ami a közösség és az egyediség területén hiányzó felelősség, struktúra és célorientáltság viselkedési mintát pótoltatja. Hát, ami azt illeti Lannert Judit és Duró Dóra felszólalásában, döntsétek el, hogy ti láttatok ezeket a viselkedési mintákat, vagy nem. Mit láttok Sutának, vagy kierőszakolónak Duró Dóra esetében? Maga az R Matrix ezeket a viselkedési mintákat mutatja, tehát nagyon fontos, hogy az összes halmaz tekintetében
ezeket kell vizsgálni, mégpedig a 11-es ház hol tekintetében, hogy valóban az önszabotáló viselkedési minta ott mutatkozik meg, illetve az érzelmi vágy, az erőltetések folyamatában, ugye az önkiteljesedés folyamatában kell ugye ezt látni, viszont az önszabotálás a továbbiakban is a 11-es ház tekintetében érkezik-e, vagy az életóra tekintetében az önszabotálás, az önkiteljesedés tekintetében mutatkozik meg. Az én szubjektív megítélésem, illetve az objektív sok alapján az érzelmi vágy rakható az 5-ös házba, és a tudatos, tudattalan folyamatok a 11-es házba, a közösségbe. Így Duró Dóra esetében, hogyha valóban tudatosan akarja a közösségi szabályokat érzelem alapon létrehozni, akkor ezek ebben a sziderikus időintervallumban hozhatóak meg, és a 6 óra közeli időintervallumot határoznám meg. Jó, én úgy gondolom, hogy ez alapján körülbelül látható az, hogyha asztrológusként a direkciókat használjuk egy nem empirikusan bizonyítható folyamatban, akkor milyen eredményt kapunk, illetve, hogyha empirikusan bizonyítható matematikai csillagászati, illetve a dinamikus személyiségmodell, R-matrix tekintetében, a 4 halmaz tekintetében, illetve most csak 3 halmazt mutattam be, mert a 4. halmaz egy nagyon specifikus helyzet, viszonylag nehezen lehet ugye nyomon vagy tetten érni, mert ugye itt kivonja magát ugye a személy abból a folyamatból, és látnunk kell azt, hogy energiaforrás tekintetében valójában be tudna-e kapcsolódni a közös folyamatokba, de szándékosan nem teszi meg, mert veszteségesnek látja ugye azt a kapcsolódási dinamikát. Ezt egy picikét most óvatosabban kezelem, hiszen maga a dinamikus személyiségmodell eleve validálás alatt van. Ez egy olyan empirikus kutatási, mérési folyamatokon alapuló, illetve az ember biológiai, pszichológiai, pszichodinamikai viselkedési mintáit vizsgálta, illetve mérte, amelyek alapján határozhatóak meg ezek a folyamatok, amely mögött ugye a továbbiakban is egy sziderikus, empirikus mérés, AC pontosítás van a hátterében, illetve szintén ugye empirikus mérési folyamatok vannak a háttérben. Ehhez ugye először be kellett vezetni a True Lilith, illetve a True Éva értékét az asztrológiai rendszerbe, tisztázni csillagászatilag, hogy mi is a True Éva, a mean értéktől el kellett választani, hiszen jelenleg ugye a mean érték az nem megfelelően határozza meg ugye azt az értéket, amiről beszélünk. Másodszorban ugye nem apogeumról beszélünk, hanem fókuszpontról, ez csillagászatilag tette a helyére ugye a True Lilith értékét, és szimbolikusan is ugye más helyzetbe helyezte be a True Lilith és a True Éva értékét, amely egyébként az érzelmi tengelyt jelöli ki. Jó, ez a Föld-Hold-Nap rendszerben ugye egy fontos csillagászati és matematikai pont is, amely szoros összefüggésben van a cirkadán ritmussal, illetve a holdciklussal. Nem véletlen helyeztem bele a rendszerbe, és nem véletlen szeretném validáltatni az asztrológiai rendszerben, hiszen ha empirikusan nézzük, ennek ott a helye, és így tudja megadni azokat a valós mérési folyamatokat, amelyre az asztrológiának jelenleg szüksége van, és amely alapján láthatjuk azt, hogy empirikus mérések alapján tudunk viselkedési mintákat beazonosítani. Lásd, Duró Dóra esetében nem egy szubjektív nézőpontra alapozott folyamatot látunk, hanem itt ugye objektív nézőpontokat látunk. A vége felé ugye a saját szubjektivitásomat belevittem, hiszen 20 éve foglalkozom az asztrológiával, úgy gondolom, hogy talán ennyit megtehetek, hogy ezt a szubjektivitást beleviszem, és az empirikus mérési adatok alapján lássam, hogy körülbelül ez a viselkedési minta ide tehető.
Még mindig nem határoztam meg a születési sziderikus időintervallumot. Sokszor kihangsúlyozom, hogy ebben a tekintetben maga az analógia napra pontosan már megadja a viselkedési mintát. A sziderikus idő csak a holt fogja megmutatni, hol fog érvényesülni, hogy ez a viselkedési minta, hol kell vizsgálni, ami ugye az asztrológiai rendszernek a legfontosabb mérvadója, hiszen hogyha valaki ismeri az asztrológiai rendszert, a csillagászati matematikai rendszert, akkor a viszonypárok tekintetében mindig a hol, a házhelyzet lesz az állandó, amit meg kell határozni ugye az asztrológiai rendszerben. Ezért nem látsz most jelenleg nálam ilyen bolygó, fényszög kapcsolati analógiákat, illetve szimbolikus asszociációkat, amelyek ugye a freudi és a youngi szinkronicitást használná, hiszen a biológiai ritmus, az asztrológiai rendszer nem a szinkronicitás az alapja, hanem a csillagászati matematikai alap. Tehát, hogy érdemes volt ezt tisztázni, a helyére rakni, és a továbbiakban is az AC pontosítások tekintetében hangsúlyozom, hogy nem szabad szubjektív folyamatokat belevinni a rendszerbe. A direkciók nem alkalmasak arra, hogy felállítsák az aszcendenst, illetve a házcsúcsokat, mert az életesemények nem fogják bepontosítani azt, hogy mely viselkedési minták figyelhetőek meg a személynél objektíven. Jó, és itt kihangsúlyozom az objektívet, illetve az empirikus mérési folyamatokat. Köszönöm szépen a figyelmedet, ezt szerettem volna közzétenni Duro Dóra esetében, hogy mi az, amit látunk, hogy ez a magyarok tekintetében jó, nem jó, illetve Toroczkai László hogyan fog tudni ugye Duro Dórával együttműködni. Ugye a bakrák analógia tekintetében ugye nem egyszer beszéltem már arról, hogy Toroczkai László esetében is rák-bak analógiát látunk, tehát az ő kettejük viselkedési mintái, illetve érzelmi szükségleteinek irányvonala eléggé hasonló viselkedési mintákat mutat, és ugye más házhelyzetben nyilvánulnak meg ezek a viselkedési minták, tehát ők eléggé tudják erősíteni egyébként egymást, nem véletlen működnek együtt egymással. És általában egyébként a viselkedési minták tekintetében, vagy a társas együttműködések tekintetében, hogyha a vágytörekvések tekintetében a személyek azonosságot tudnak létrehozni, akkor ott egy szoros kapcsolódás tud létrejönni, tehát a tükrözési folyamat, amely az R-mátrix tekintetében egyébként szintén tisztázott, hogy az én környezet tekintetében, hogyha a true Lilith értéke és a true Éva értéke egy azonosságot tud, egy egyenlőséget tud kialakítani, akkor a személy hogyan fogja tudni önérvényesíteni magát. Tehát, hogy érdekesek ezek a folyamatok, én a továbbiakban is azt mondom, hogy empirikusan, tudományosan megközelíthetőek ezek a nézőpontok, tudományosan mérhetőek ezek az állapotok, és láthatóak az, hogy egy kapcsolati rendszer, egy együttműködés miért alakul ki. Ezek nem láthatatlan folyamatok, az asztrológia igenis megmutatja a tudattalan folyamatokat, a tudattalan érzelmi döntéshozatalaknak a miértjét, tehát, hogy Toroczkai és Duro Dóra azért tud együttműködni, mert közös érzelmi vágy, illetve közös viselkedési minták állnak mögöttük, és ezért a céljaikban, a vágyaikban azonosan tudják képviselni egymást, illetve egymást tükrözni ezekben a mintákban. Jó, a nemzetközi irányvonal tekintetében természetesen az angolul ki fog kerülni, hiszen ha lehetőségem nyílik rá, akkor erről az AC pontosításról, erről a matematikai csillagászati pontosításról beszélni fogok, illetve majd szeretnék előadást tartani annak érdekében, hogy minél több asztrológus ismerje meg ezeket az empirikus mérési folyamatokat, és kapcsolja össze ugye a biológiai ciklust, a pszichodinamikai ciklus folyamatokat, illetve érési folyamatokat az asztrológiai rendszerben, és lássuk azt, hogy az asztrológia igenis empirikusan mérhető, és ezek a folyamatok biztonsággal meghatározhatóvá válnak. Ez nem egy szinkronicitási összefüggés, ez nem egy olyan szubjektív, tudománytalan filozófiai nézőpont, ami alapján ne lehetne empirikusan mérni, vagy vizsgálni a személyek tudattalan
folyamatait, vagy tudatos folyamatait. És a továbbiakban is szeretnék a nemzetközi viszonylatban, az angol viszonylatban és a magyar viszonylatban is egy olyan nézőpontot mutatni, amely a tudományos megközelítést fogja előtérbe helyezni, nem pedig ugye a szinkronicitásnak az önbeigazoló folyamatait mutatja meg. A továbbiakban is várom a kritikus nézőpontokat, az építő jellegű kritikákat. Hát Durodora esetében egy halakaszcendenst látunk, annak ellenére, hogy a genotípusos megnyilvánulást a fenotípusos nót tengely, amely a kos analógiában helyezkedik el, felülírja. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal is. Miután a szóbeli vizsgán túljutottam, remélem sikeresen, meglátjuk, hogy milyen folyamatok fognak majd létrejönni. Minden esetre érdekes, a gyerekem nagyon élvezi ezt a helyzetet, hogy az édesanyját is tanulásra kell ösztönözni, és számon kell kérni, hogy anyának is tanulnia kell, illetve, hogy egy olyan helyzetben vagyok, hogy valóban tudományos cikkekkel fárasztom önmagamat a táplálkozás területén, illetve ami számomra egyébként is egy fontos információ volt, hogy a táplálkozás szorosan összefügg a mentális egészséggel. Tehát igen, a továbbiakban is ugye táplálkozással, a táplálkozás megfelelő alkalmazásával a mentális egészség megőrizhető, vagy hogyha valamennyire torzult ugye a mentális egészség, vagy egyensúlyra szorul, akkor az egészséges táplálkozással, vagy a táplálkozás bizonyos folyamataival ez egyensúlyozhatóvá válik. Tehát a továbbiakban is szeretnék ezen az irányvonalon megmaradni a természettudomány, illetve az érzelmi folyamatok tekintetében, ahol számomra ugye a táplálkozás és a mentális egészség, illetve az egészségi folyamatok főszerepet fognak kapni. Ugye ezekben a megnyilvánulásokban, amelyeket ugye közzéteszek számotokra. Tudom, néha unalmas, hiszen empirikusan senki sem szereti a matematikai levezetéseket látni. A gyerekeimen is szoktam látni azt, hogy anya már megint valami tudományos kutatási folyamatot szeretne megbeszélni velünk, és ez most unalmas lesz, de ezek a folyamatok részei, tehát hogyha valaki nem érti meg, ha valaki nem látja át a teljes rendszert, és nem a teljes rendszer összefüggésében vizsgál bizonyos folyamatokat, illetve nézőpontokat, akkor téves következtetéshez fognak jutni, és ezeken végig kell menni, ezt látnia kell, tehát összességében kell látni a folyamatokat, és a folyamatokban kell ugye vizsgálni összetevőket annak érdekében, hogy egy helyes, egy objektív nézőpontot tudjunk látni, illetve tudjunk a többi ember számára ugye közvetíteni, és ez számomra egy fontos pont az életemben. Még egyszer, köszönöm szépen, hogy végignézted ezt a folyamatot. Hogyha továbbiakban is szeretnél ilyen tartalmat, akkor kérlek támogass, lájkolj, írj hozzászólást a videó alá, még ha néha unalmas is, de ahhoz, hogy minél több emberhez eljussanak ezek a mérések, ahhoz szükségem van a te segítségedre is, mert nem fog tovább jutni, nem fog az emberekhez eljutni, hogyha nincs megfelelő támogatottság mögöttem. Köszönöm szépen a segítségedet. Találkozunk majd egy következő alkalommal is, remélem már kevésbé unalmasabb témával.